Tarifa tengerparti városába vagyunk, és a Dia Marketbe vásároltunk 55,64 euróra, ami 21.823 forintnak felel meg. És akkor miket vettünk? Egy felvágott, 2 virsli, egy ilyen tésztaféle kaja, egy csomagos mandarin, egy kiwi, konzerves gomba, mustár, ez egy tortilla, ez egy vegyes dió, meg mindenféle rákcsa, akkor 2 saláta, egy uborka, egy sajt, ilyen száraz sajt, ez kecske sajt, ez vaj, 2 bab, egyik piros, a másik fehér, egy szilva, egy kecske tierno sajt, kávé, kapszulás kávé, 14 darabos, akkor 2 ilyen paradicsom kimérős, ez zsákos, megint paradicsom, körte, borotva, ez 20 darabos, ez egy turista fogkefe, 2 paprika, és egy víz. És akkor erre fizettünk, még egyszer mondom, 55,64 €, ami 21.823 forintnak felel meg. De szerintetek olcsó, vagy drága, vagy Magyarországon is tudtok ennyire vásárolni? Úgyhogy ezt mutattam be.